Sziasztok srácok, ez egy hosszú történet lesz, szóval dőljetek hátra és élvezzétek a videót. Nos, igazából nem nagyon tudom, hogy ebből mi fog kisülni, és mi lesz ennek a videónak a vége, és az sem, hogy fog alakulni ez az egész. Szóval rohadt nagy tervekkel indulok neki ennek a videónak, és nagyon messze van még, amikor ez ki fog kerülni, de meglátjuk, mi fog belőle kisülni. Reméljük, hogy jó dolog. Sziasztok srácok! Ez a videó az E36 Cupiról fog szólni, ugyanis nagyon-nagyon közel vagyunk ahhoz a célhoz, amit én kitűztem magamnak. Sokkal közelebb vagyunk a végcélhoz, mint ahhoz, ahonnan kezdtük, úgyhogy ez a videó erről fog szólni. Tudjátok, van az az érzés, amikor egy álmod valóra válik, és konkrétan el sem hiszed, hogy ez veled történik meg, főleg úgy, hogy ezt te magad csináltad. Nos, ez az érzés, amit nagyon nehéz átadni, de megpróbálom ebben a videóban nektek valahogy ezt az érzést úgy átadni, hogy egy picit ti is érezzétek azt, hogy mekkora jó dolog történt most velem, azzal, hogy az autó ez nagyjából 80%-ban készen van, és ez hatalmas öröm nekem, valahogy nincs kiülve az arcomra az öröm, de higgyétek el, hogy ez nagyon-nagyon az, és nagyon boldog vagyok tőle. Nagyon fárasztó időszakon vagyok túl, nagyon fárasztó és nagyon nagy feladatokat hajtottunk végre ezzel az autóval, és ugrottunk meg, mint a karosszérián, mint fényezésügyileg, mint mindenhogy. Egyik sem lett természetesen tökéletes, ezt valamiért úgy nyugodt a lelkem, ha mindig elmondom, hogy nem tökéletes semmi, de az a mély gödör, ahonnan indultunk az autóval, az már igazából csak egy nagyon-nagyon picike kis ilyen mélyedés a földben, nem pedig gödör, úgyhogy tömjük be szépen az árkot, és lassan reméljük, hogy hegy lesz belőle. Szóval kísérjetek el ebben a projektben ti is engem, így a végére. Elég sok dolog kimaradt egyébként, amit nem videóztam le, de megpróbálok mindent jól megmutatni nektek és elmagyarázni, hogy értsétek. Szóval gyertek velem, és nézzük meg együtt, hogyan épült meg álmaim E36 kupéja. Szóval nem titok, hogy megyünk az AMTS-re idén újra. Ugye, aki régebb óta ismer, az tudja, hogy 2018 óta elég sokszor volt az, hogy én autó nélkül is akár, de csináltam standot, összehoztunk egy szép dizájnt, ilyenek. Még azt hiszem 2018-ban Best Stand második helyezés is lett a standunk, szóval tök jó csapatok szoktak kialakulni egyébként, és nagyon jó dolgokat szoktunk létrehozni. Nagyon jó sok éve, egyébként szerintem 3-4 éve nem volt már olyan, hogy én megyek AMTS-re, úgyhogy standal. Most 2025-ben ez ismét megvalósul. Ugye a kupiban nagyon sok dolog van még addig, hogy az AMTS ready legyen, ugyanis az autó sehol nincs még a kész állapothoz, és nem tudom mennyire lesz rá ingerenciám, de ebben a videóban azt fogjátok látni, ahogy felkészítjük az autókat AMTS-re, megcsináljuk az AMTS-t, és boldogan végigvisszük a tervünket. Szóval igen, most pont február 1 van egyébként, tegnap zárult le a regisztráció, amikor már, tehát ma már nem lehet több autót felregisztrálni, úgyhogy egy párral leszünk, elég szép és érdekes autókkal, nagyon színes lesz az összkép. Szóval itt mindenek előtt, mindenek az elején remélem, hogy sok energiával tudjuk ezt is végigvinni, és nagyon szuper esemény lesz, és tudunk veletek találkozni, meg ilyenek, próbálunk majd sokat ott lenni, és remélem, hogy egy tök jó egy ilyen kis közprogram lesz ebből, ami mindenkinek jó. Úgyhogy ja, és remélem az autók is készen lesznek, szóval február 1 kezdjük el. Szóval elég sok minden van, amit csinálni kell rajta. Itt a géptető volt egészen rossz állapotban. Itt szanasz szét volt horpadva, kifele-befele mindenhogy. Kicsit kiegyengettem, mert pont hozzá tudtam férni. Teljes horpadásjavításhoz. Teljes horpadásjavításhoz tehetségem az nincsen, úgyhogy amennyire tudtam kiegyengettem, és kapott gittet. Nem lett tökéletes, majd kiadja, egy-két helyen volt apróság, ugye itt ki volt ütve a géptető 2 helyen, visszakalapáltam, az is kapott pici gittet, úgyhogy ez volt kijavítgatva, mert hát egy ilyen géptető az egészen nagy számjegy és nagyon sokba kerül, úgyhogy muszáj volt megjavítani. A 2 első sárvédő szintén rohadt drága és nagyon rossz állapotú, szóval azzal is majd valamit kezdünk egy okosba, hogy jól nézzen ki, úgyhogy alakul a verda. Nagyjából az autó lévő elemeket fújtam, ami nem lesz leszedve róla, mert teli fényt fog kapni, de mondjuk falcok azok nem lesznek fújva, mert a szín ugye az marad fekete.
Úgyhogy, ja, és egyébként meglepő számomra, hogy a Bodén amúgy, amennyire ronda volt a fenyezés, mondjuk egy a hátsó sárvédőn meg ajtón mennyire kevés olyan rész van, amit javítani is kell, vagy gittelni, vagy bármi, mert amúgy tök jó az egész, úgyhogy kicsikét boldog vagyok. Nyilván a hátsó évekkel szenvednem kell majd, mert ezt nagyon gyorsan gitteltem, és picit húztam rá, amikor lakatoltam, és azon van még bőven munka. És ugye felolét annyira nem szeretnék, mert annyira nem igényli ez a kerék, majd max kinyomtávozzuk meg állítható lengőkör, meg ilyenek, de ez majd még más időszaknak a zenéje. Jó reggelt! Ezt nézzétek, hogy mit sikerült végre beszerezni. Igen, végre elkészült az Aerox itt az autóra, és még pont időben egyébként, mert ezen a héten, jövő héten fogom fényezni az autót, és pont időben jött meg az Aerox itt, úgyhogy látjátok, kapott egy gyönyörű szép toldatot előre, ugye még a lökhárító és piros, ez nyilván le lesz fényezve, illetve itt a két küszöbre való burkolat, itt a hatalmas kuplarában itt már rendet kell tenni, úgyhogy megérkeztek ezek is, teljes küszöbburkolat, ugye full aero, annyi a lényeg, hogy a hátsó toldat, ami a hátsó lökösre menni, azt én nem kértem az autóhoz, mert nekem az nagyon-nagyon nem tetszik egyébként. Brutális szélesítés és fitment kell ahhoz, hogy az jól nézzen ki, de még akkor se tetszik nekem annyira teljesen. Szóval nem, hátul nem lesz, hátul majd itt lesz egy kisebb, ugye, hogy jönni fog a küszöbnek a vonala, az Aerox-nek ott lent, hogy így folytassa a vonalat így kicsit fölfele ívelőbe. Nagyon mint a gyári lökös egyébként a gyári küszöbbel, csak ugye most lentebb lesz, és így ezt is picit lentebb kell, de ide fog kapni egy toltot. Ezt majd megpróbáljuk mi megcsinálni, úgyhogy hát ezt nyugtával a napot meglátjuk, hogy milyen lesz. Az autó elejére fölkerült így a lökhárító, csak így földobtam egyébként. Kb. Pont ebből a pillanatban én is látom, hogy először, mert csak hazahoztam és ledobtam oda a szélesítést, vagyis az Aerox, úgyhogy most dobtam föl rá így nagyon-nagyon puritánba, és hát gyerekek, igazából meg kell, hogy nekem nagyon-nagyon tetszik. Igazából szerintem brutál szép lesz, majd a hasmagasságon még változtatom picikét, hogy ne legyen alatta ekkora hely, hogy beférjen egy ház, de egyébként utcai autó, szóval így legalább lehet majd vele közlekedni, úgyhogy lényegében nem is lesz olyan rossz ez így nagyjából, szóval ilyen haladások vannak itt a sztoriba. Ja, meg ugye bele csiszolva, de ezt az előző jelenetekben már láthattátok, hogy így áll jelenleg a sztori. Elég sok fázis van még addig, hogy lehessen fényezni az autót, a két hátsóvet rendbe kell tennem, mert ugye Miss Little Car-nak indult a sztori, és lakatolás után nem fordítottam elég energiát arra, hogy az gyönyörűen legyen kigittelve, és tényleg nagyon síkba legyen, meg szép legyen. Úgyhogy azon javítani kell, mert most egy extra fényes festéket fog kapni a kocsi, és azon nagyon fog látszani a hátsó sárvédőjében lévő hupli. És az a helyzet, hogy szerintem most se lesz tökéletes, így se, de megpróbálok javítani rajta. Ugye tudjátok, nekem ez a hátsó év gittelés, meg amúgy a gittelés, a sztori, ez valahogy nekem nagyon nem járja, nem működik, nem megy. Úgyhogy, ja, erre ugye az a válasz, hogy szépen kell dolgozni, szépen kell lakatolni, de erre már egyébként megvan a technológia, hogy tudok úgy sárvédővet cserélni, hogy ne kelljen szinte semennyit gittelni. Türelmes egyébként, türelmes technológia hozzá, meg egy pár szerszám is meg lehet oldani, szóval már így csinálnám, de ez is még úgy készült, hogy kicsit sietősbe kapkodva csináltam a dolgot, és jó lett, meg kész van, csak ugye elsietve csináltam, és elhúzta az anyagot nyilván, mindegy. Legyen ez a legkisebb problémánk, hogy a hátsó év az ilyen. Úgyhogy megvan az Aerox itt, az autó most lesz lefényezve, megkapja a színt, most péntek van egyébként, hétfőn megyek a festékért, és akkor addig nyugodtan lehet dolgozni majd az autón. Úgyse hétfőn fogom fújni, hanem valamilyen másik napon majd, de addig lehet majd csiszolni, megjavítgatni a karosszérián lévő problémákat, illetve az Aeron is van egy-két dolog, ami gyártás közben ugye ilyen sérülés, és azt is ki kell javítani, de ez természetes egyébként, hogy ezek így vannak legyártva, szóval ezt meg kell még javítani, és tökéletes lesz a sztori. Szóval az autó így majdnem fényezésre készen van. Egyébként még pár apróság van a karosszérián, amit meg kell csinálják, hogy lehessen fújni a kocsit. De ugye föl kell tenni a sárvédőket, az oldalszoknyát, ugye, mert előbb fel van már az Aero, oldalra kell még föltenni, azok ott vannak, be vannak csiszolva, és na ugye itt van a számomra legfájdalmasabb része a sztorinak. Ugye ez egy E36 kupé, és köztud ott a rohadt drága hozzá a sárvédő, hogyha akarsz venni. Nekem ugye volt kettő rajta, de szét volt törve, alul el volt rohadva. Oké, cseréltem az alját, de akkor se volt jó, itt is szét volt horva, tehát mindenhol volt baj az enyémnek. Ez meg egy új sárvédő, mert a faszom akart még drágábban venni, mint ez került. Ugye nem csak egy van, ott a tetején ott a másik, tehát két első sárvédő.
rohadt drága volt, de legalább új, és nem rohadt drágáért veszek egy használtat, ami ki tudja, hogy még mennyire kell javítgatnom, mennyire van szétrohadva, és ez tökéletes, szóval inkább erre adtam ki a pénzt. Úgyhogy van 2 új sárvédőnk, ugye, amit gyönyörűen szét fogok furkálni a aero miatt, és ezeket is majd le kell fújni nyilván, és össze fogom rakni a kocsit most fényezés előtt, hogy ne utána kelljen az aeróval szegecselnem, leütöm, faszom tudja festéket, szóval egybe lesz fújva. Teljesen mindegy, megvannak a festékek, ez itt olaj, meg szilánc, az nem lényeg. Itt van a kocsihoz a festék, edzővel, úgyhogy nagyjából mindenben van vásárolva, a nagyon nagy részek megvannak, még bajuszlécet kell szerezzek, de most ez kicsit nehézkes találni, mert én kisveséset szeretnék, a nagyvesés az kifejezetten nem tetszik nekem, szóval mindegy, megvannak az elemek, megvannak a cuccok, a másik sárvédő is fönt, igen, úgyhogy ja, nagyjából megy a munka, a kocsi telibe fillerezve nem lesz, az olyan részeken, ahol javítottam, gitteltem, ilyenek, ott kapott, alapozott az autó, illetve nyilván az Aero az ugye ilyen üvegszálas cucc, ezt fölcsiszoltam, ez is kap majd alapozott, és úgy lesz szíre fújva, mert azért annak kell, és akkor kész, az elej egyébként már föl van szegecselve. Próbáltam igényesen, nem mindenhol szétfurkálni, szétszegesni, úgyhogy szerintem egész jó a passzol, szóval hát így áll a sztori, gyerekek, fényezek, fújok, csiszolok, rakom, veszem, teszem, aztán valami lesz belőle. Elkezdtem egy olyan polírozási folyamatot, ami 6 lépcsőből áll, de nem csak pasztával, hanem először felcsiszolom a felületet. Ugye itt a tető, ezzel látjátok, hogy ez most éppen ezt csinálom, ez a végleges dolog, a többi része kész. Hát ugye ez úgy néz ki, hogy 2000-es körpapírral fölcsiszolom az egészet szárazon, majd utána kap egy 3000 trizaktot, és a 3000 trizaktot vizesen csiszolom föl, hogy lefonomítsam a felületet, és akkor kapok egy ilyen opálos, eléggé bemattult, sokkal simább, mint amit kifújtam felületet, és akkor ezt polírozom föl. A polírozási folyamat az úgy néz ki, hogy kell hozzá 2 fajta gép, kell hozzá egy rotációs polírgép, ugye ez is több funkcióban állítható, de rotációs, annyi teker, hogy csak forog. Tehát egyszerű forgást végez, mint egy flexegelával konkrétan, úgyhogy ez a rotációs gép, vele kell először azt a fölcsiszolt felületet megcsinálni. Én egy ilyen pasztát csináltam, ez nem reklám, egyébként nem reklámoz a cég, én se őt, tehát semmi együttműködés nincsen, és nem is tőlük vettem, ugye, hanem egy magyar forgalmazótól, teljesen mindegy. Ez Vizzer HC4000 Heavy Cut, ez ugye majdnem a legdurvább pasztájuk, ezzel indítottam meg a rotagéppel először azt a bemattított felületet, és már egy egész szép felületet kaptunk. Szóval nem vagyok egy nagy polírmester, nem szoktam polírozni szinte soha, de ugye ezt köztudod, hogy ha körgéppel csinálod, vagyis rotagéppel, akkor az hologramos lesz, nem olyan jó, és mindenképp kell egy excentere végére, szóval ez ezzel meg lett csinálva, egész jó lett a kocsi, helyenként hologramos, stb. Nem tökéletes, és miután ez a folyamat megvolt, tényleg volt már szép fénye a kocsinak, utána jött ugyanúgy az Vizzer paszta, ez a Fine Cut 2000, ez majdnem a legfinomabb pasztája, ez egy hologram, antihologram mentesítős cucc, tehát ma is antihologram, hologram mentesítős, és úgy csináltam, hogyha amikor ez a folyamat megvolt már, hogy a Fine Cut pasztát is rotagéppel, vagy nem töröltem le a pasztát, és rámentem az Excenter géppel. Hát Excenter gép az annyit tesz, hogy nem forog, vagyis forog ez is, csak ilyen excenteres mozgást végez. Látjátok? Ilyet. És ezzel nem lesz hologramos, tehát ezzel nagyon egyszerű polírozni, viszont ez egy kis gyenge gépecske, úgyhogy ezt csak tényleg arra, nem csak kikapcsolni, csak arra használtam, hogy ne legyen hologramos, és nyilván a végső fénye meg legyen a kocsinak. És igen, meg volt ez a 2 lépcsős polír, vagyis igazából 4 lépcső, mert ugye 2000-rel fölcsiszolom azt a 3000 csizak víz, aztán Heavy Cut vágópaszta, aztán Fine Cut fényesítő, meg antihologram paszta, és akkor utána egész jól nézett meg ki a kocsi, és a tökéletestől még mindig rohadt messze állt, de még mindig nem tökéletes, viszont az íre a pont, az a Soft 99 Wax igazából. Szóval ez egy Wax, igazából kurva jó dolog, nem olcsó, tehát nem a 3-4 ezer forintos kategória, meg nem a tubusos, ez ilyen krém, olyan, mint egy zsigé konkrétan. Ezt kell egy hozzávaló paddal felvinni a kocsira, majd letörölni, és ez volt a pont az ire, mert ez olyan szép mély fényt adott neki, ugye ez ilyen mirror shine, sötétebb színű autókhoz való, vagyis hát itt van egy, hol van? A fasz. Itt, hogy milyen színhez jó ez a paszta.
Én nagyon szeretem, tényleg nem olyan olcsó, de egyébként tök sokra elég, szóval az autó már szinte körül van vele vaxolva, és még mindig majdnem tele van, szóval ez a pont az íre, nagyon szép mély fényt ad neki, és ugye könnyebben mosható ilyenek, ez se reklám, én ezt használtam, nagyon-nagyon jó cucc. A tetőt ezt most csiszolom föl 1000-re, már is, hogy 2000-rel, ugye? És akkor utána még 3000 átmegyek előtt, és akkor jöhet a polírozási folyamat, ahogy mondtam, rotagéppel, vágópasztával, majd fánykát, és akkor elvileg a tető és egész vállalhatóan fog kinézni. Szóval nagyon sok idő megy ebbe bele egyébként. Most ez a 4. nap, amikor csak a polírozással foglalkozok, tehát hogy le van fújva a kocsi, minden, és hogy csak a polír, meg a földcsiszolás, ez a 4. napja ennek. És egyébként nem napi 4 órát csinálom, hanem sokkal többet. Úgyhogy ez sajnos ilyen időigényes dolog, erre rá kell szánni az időt, hogy valahogy kinézzen. Igazából ennyi. Hogyha magatoknak szeretnétek polírozni, vagy vaxolni, akkor nem ajánlom ezeket a cuccokat. Arra figyeljetek, hogy ne sajnáljátok venni jó minőségű mikroszálas kendőt, és nagyon sokat. Mert az olcsó mikroszálas kendő, az a kis kocka, tudjátok, az egy szar, szétkarcolja az autót, nem jó, a pamutosabb mikroszálas kendő kell, és abból a nagyobbik, és nem olcsó, de fontos venni. És ami nagyon fontos még, hogy ne féljetek venni több darabot sokkal, mert ezek eltömődnek, ki lehet mosni, de hogyha éppen csinálod, és benne vagy a folyamatban, akkor nem szerencsés az, hogy most mosok, most szárad, majd holnap után nem sok legyen nálatok, legyen sok kendő, és akkor nem lesz gond. Szóval miután ez a polírozás is meglett, utána nagyjából a mostani állapot az, ami releváns, és az autó nagyjából készen van, a nagy dolgai készen vannak, rohadt sok munka van még vele. A polírozást is újra kell majd csinálni, mert nem vagyok megelégedve vele, viszont ugye én ebben elég félénken csináltam, kezdtem neki itt a csiszolást a 2000-es papírra, azt a 3000-rel ugye, és nem akartam, hogy elrontsam, úgyhogy kicsit óvatosabban álltam hozzá, és lehet, hogy ezt a fényezést kicsit durvább hozzáállással és tapasztaltabb, erősebb szakmai kezekkel kellett volna korrektálni, de hát ez most ilyen lett. Ja igen, a lényeg, hogy a magasság, ugye, nagyon sokan írjátok itt most TikTokra ki van rakva egy videó az autóról, hogy mehet lentebb, lehet alacsonyabb. Szeretném, én is higgyétek el, hogy az autó kurvára alacsony legyen, húzza a farát, szikrázzon minden, de az a helyzet, hogy megint itt az a tényállás van fontosságban előttem, hogy a kocsi állapota az megmaradjon olyannak, amilyen, és az megint szétbaszós kategória, hogyha tényleg porba ültetjük statikálisan a gépjárművet. Úgyhogy a magasság az hátul egy picit lentebb van, mint elől teljesen gyári a futómű, hátul is egyébként, és elől magasnak tűnik az autó, de egyébként nekem így kurvára tetszik. Ez ilyen ebisus, tudjátok, ilyen japán vibe, hogy lenn van a seggi az eleje fönn, minden, úgyhogy nekem ez tetszik, de nyilván lesz lentebb majd az autó. Nem szeretném úgy, hogy az utakon tönkre tegyem, illetve hogy az úton, ha megyek vele, akkor bántsanak az miatt, hogy ez egy alacsony átalakított gépjármű. Nyilván mondjuk ez sok mindennel látszik, hogy az tök mindegy. Nem akarom azt, hogy ilyen földhúzós kocsi legyen. Viszont a fitment az ugye a mindenek előtt, az nagyon fontos, ezt tudja mindenki, úgyhogy lehet ez meg lesz megoldva egy kicsikét okosabb technikával, meglátjuk anyagilag, hogy fogok állni, és hogy tudom ezt megoldani, de komoly dolgokat tervezek itt ezzel a hasmagassági dologgal. Nem nagyon lövöm le most a poént egyelőre, mert még én sem találtam ki, hogy lesz és mind, de lesz egy olyan dolog, ami meg lesz a magasság is, meg az is, hogy jó legyen a fitment, de mindegy, az okosabbak tudják, hogy miről beszélek. Nagyon szépen köszönöm, hogy nyitottatok ebben a videóban, remélem, hogy tetszett, és találkozunk a következőben, ami nem tudom még, hogy mi lesz, de majd valami biztos lesz. Sziasztok!